Hát ez nem oltogató semmi, ez az életről szól. Nem fog tetszeni mindenkinek. Hallgassátok. Megyek az utcán és nézem az arcokat, de látom, hogy mindenki szinte feladta a harcokat. Sortjött a élet és reménytelenség, csukázik az emberekből, mégsem szerető melegség. Mindenki csak próbálja vívni a maga harcát, mások alakos törődnek, könycsorog az arcán. Szerintetek ez az élet, ez a helyes dolog? Szerintem akkor van ez a fejmontos kulló, manapság a halál, hiszemletlen dolog. Főleg mikor az utcákon tombolnak a hormonok, ez az élet meggyőzött, de van benne szép is, mert mindezeket emberek együtt kéne tenni, hogy érezzük mi is. Mi az igazi szeretet, hogy sok ember sírás helyett ezen inkább nevesen szeretnék inni. Én az emberekben sose adnak okot, hogy én ezt megtehessem. Félek már szeretni, és bárkit is elfogadni, mert tudom, hogy akkor újra kell megcsalódni. Egyszer a világon vége szakad mindennek, egyedül maradok, és nem játszok majd senkinek. Emlékek maradnak, melyeket átéltem, emberek arcai, akiket nagyon szerettem, de vége van mindennek. Minden szépnek is jónak, neked sem esett jó, a képedbe hazudnak, de otthon a fenszed, de ebből te tanulhatsz. Kellett a földés, kellett a fény, hazudnod kellett, hogy mindezt megélt.